chanted Gore, Gore. He can't give up on his candidate. Gore, Gore, nem tudsz lemondani róla. So, he doesn't present what the real inconvenient truth is. Ő nem mondja, hogy mi az igazi kellemetlen valóság. The real inconvenient truth begins with changing your diet. A kellemetlen valóság megváltozni a diétát. Of course, the inconvenient truth then proceeds further in terms of recognizing Krishna as the supreme proprietor. Persze aztán még folytatódik a kellemetlen valóság, elfogadni, hogy Krishna istenség legfelsőbb személyisége és a tulajdonos mindennek. But if people cannot understand the first inconvenient truth, what is the hope of their ever understanding the supreme absolute truth? De hogyha emberek nem tudják elfogadni az első kellemetlen valóságot, hogy tudják elfogadni istenség legfelsőbb személyiségét. Just a few months ago, the Intergovernmental Panel on Climate Change came out with a statement. Egy pár hónapja egy ilyen tanács a időjárás változáson kijött egy papírra, egy riportra. They shared the Nobel Prize last year with Al Gore. És tavaly ők megosztották a Nobel-díjat Al Gore-ra. So the chairman said, we are afraid to say something, but we feel we should say it. Igazgató azt mondta, hogy félünk mondani valamit, de úgy érzük, hogy kell, hogy megmondjuk. If people would simply cut the meat out of their diet, that would be a huge step toward solving the ecological crisis. Hogyha emberek csak ott hagynák a húst a diétájukból, akkor ez nagy részben megoldaná az ekológiai problémáját. No one wants to do that. De senki nem akarja ezt. And so this intergovernmental group said, we're actually afraid to say this. És azért ez a nemzetközi tanács mondta, hogy félünk ezt megmondani. If you go to Al Gore's house, his mansion, which is certified for being ecologically perfect, it's got the topmost rating, the platinum rating. Elmész Al Gore-nak a palotájába, aminek van a legmagasabb elismerés a ekológiai tiszta ekológiai megfelelő háznak. You find he's a meat eater, his family's a meat eater, and he makes money off of raising cows for slaughter. De ő egy húsevő, a családja húsevő, és abból él, hogy tenésztenek teheneket a vágóhídra. So he's the big ecological hero. De ő a nagy ekológiai hős. People don't know how to eat, they don't know how to raise food. Emberek nem tudnak, hogy enni, nem tudnak, hogy produkálni ennivalót. And they have made so-called civilization so complicated. És olyan komplikáltat csinálták a civilizációt. I remember once Srila Prabhupada saying something at New Vrindavan. Emlékszem, új Vrindávonban egyszer Srila Prabhupada mondott valamit. He was commenting about Western so-called civilization. Akkor Srila Prabhupada beszélt a nyugati civilizációról. We are not against the advancement of this civilization, even though it's suicidal. Nem vagyunk ellene erre a civilizációra, még hogyha öngyilkosság. Prabhupada double talk. Prabhupádnak a... így beszélt ellen. Két évben. So now it is becoming more and more obvious that such a civilization is suicidal. Mostan egyértelmű, hogy ilyen civilizáció az öngyilkosság. More forward thinkers, more advanced social thinkers are recommending that people have to become more in touch with the process of growing food, cooking food, and eating food together. De azok az emberek, akik komolyabban gondolkodnak, akkor ők értik, hogy a közösséges emberek jobban kellene, hogy kapcsolatban lennek a ennivaló termeléssel, főzéssel. This is called the
slow food movement. A lassú ennivaló mozgalom, úgy van hívva. Slow the whole process of raising food, cooking food, eating food down, and you dramatically affect all of society. Lelassítod a ennivaló termelését, és akkor megváltozott dramatikusan a társadalomnak az egész életmódját, értékrendét. Of course, you all are already living at the pinnacle of the slow food movement. Persze, ti már a csúcsán éltek a lassú ennivaló mozdalomnak. What is slow food without Krishna? Mi a lassú ennivaló Krishna nélkül? How is it that the consciousness of the devotees influences the growing of food, the cooking of food, and the eating of food? Hogy van, hogy a baktáknak a tudata befolyásolja a ennivaló növelést, főzést? This is an unknown part of science, how consciousness affects the interactions of matter. Ez egy igazi elrejtett része a tudománynak, hogy a tudat hogy folyásolja be az anyagot. Krishna can turn matter into spirit and spirit into matter. Krishna tudja az anyagot a lelkivé csinálni, és a lelket meg anyagi. Unless we accept that Krishna has achintya shakti, inconceivable potency, we cannot understand him. Hogyha nem fogadjuk el, hogy Krishnának van elképzelhetetlen potenciálja, nem tudjuk őket megérteni. This harvest festival is not just like some primitive aboriginal gathering where we offer thanks to the food gods. Ez az Aratófesztivál fesztivál nem valami ősemberi gyűlés, amikor itten ajánlunk ennivalót az isteneknek. And we start embracing trees and worshiping them. És megölelünk a fákat, és imádjuk a fákat. No, this festival is the pinnacle of science. Nem, ez a fesztivál, ez a tudománynak a csúcsa. The source of all energy is a conscious person, and by glorifying that conscious source of all energy, the energies work better. Minden energiának a forrása egy tudatos személy, és amikor dicsérjük ezt a személyt, akkor az energiák jobban működnek. For me, this festival is one of gratitude to the devotees, to Krishna. Én szempontomból ez a fesztivál, a bakták mutatják a hálájukat Krishna felé. Gratitude, I find, is a very important part of bhakti. És ez a hála, úgy látom, mint egy nagyon fontos része a bhaktinak. How can there ever be a hope for love unless first there's gratitude? Hogy lehet valami remény a szeretetnek, hogyha nincsen a hála? Everyone knows in whatever personal relationships they have, if they don't feel gratitude from the other person, they become very edgy and wonder what's going on. Mindenki tudja, hogyha van egy személyes kapcsolat valaki mással, és hogy nem érjük ezt a hálát, akkor mindenki hogy nagyon bizonytalan lesz, hogy hát most itt mi történik közöttünk. So it is very important that devotees express gratitude to Krishna, to their spiritual master, to the devotees. Fontos, hogy a vajsnavok hálát fejezzenek ki Krishna felé, tanítómester felé, vajsnavok felé. That makes it very easy for the development of love. Így nagyon könnyű csinálja a szeretetnek a fejlődését. Rather than just worry about the earth, where is the food, how are we going to live, and have no consciousness of Krishna. Inkább mint csak aggódni a
földről, hol van ennivaló, hogy fogunk tudni enni, és meditálni Krisnának a tudatán, Krishna tudaton. You're very fortunate to have this wonderful tract of land. Nagyon szerencsés vagytok, hogy van ez a csodálatos föld itten, which by your activities has become so divine. tevékenységek alapon annyira lelkileg csodálatos lett. Even materially speaking, it's so difficult for devotees today to get a tract of land like this. Még anyagi szempontból is olyan nehéz mostanában baktáknak kapni ilyen földet. Srila Maharaj and Gaur Shakti were telling me that you want to buy this land now, you pay 60 or 70 times the price. Srila Maharaj mondta, hogy most akarsz venni ilyen földet, akkor 60-70-szer ennyit kell fizetni érte. And what price does the bhakti have of the devotees? És mi az ára a odaadó szolgálat, amit a bakták ajánlnak? How do you calculate that? Azt hogy számolod? Oh, by Krishna's blessings, the devotees here are materially and spiritually successful. Krishnának a áldásával itten a bakták anyagi és lelki szempontból sikeresek. So I thank you all for giving me an opportunity to rest here. Köszönjük szépen, hogy adtatok lehetőséget, hogy itt tudjak pihenni. I thank Maharaj for giving me his association. Maharajuknak köszönöm társulást adni. So may your harvests of grains as well as bhakti go on increasing. Remélem, hogy a ti aratás, a gabona és az odaadásnak nőjön és növekedjen. Hare Krishna. Hare Krishna. Dévamrita Szvámi Aratófesztivál ki.